Szinte zsúfolásig megtelt a kiállító tér a Cseh Tamás West End Dalok című programján. A 17. Ördögkatlan Fesztivál egyik örökös fővédnöke Cseh Tamás. A beszélgetős délután Bérces László egyik alapító, Csengei Balázs szerkesztő, a Cseh Tamás archívum munkatársa és Beck Zoltán zenész társaságában zajlott a lemez bemutató zenehallgatás. Archívum gyűjt, és az archívum mindent összegyűjt. Tehát az ő dolguk, hogy az ördögkatlan dolga inkább annak a közös énekléseknek a megidézése. Tehát mi inkább ezzel járulunk hozzá. Tehát minden este van olyan, hogy általában egy-egy ismertebb mai dalos, mint Kollár Clemens László, vagy tegnap este Lovasi Andris, az emberekkel együtt Tamásnak a dalait, ez a tábortűzi éneklés. Tehát mi itt a katlanban, amit én nem is fesztiválnak, hanem kulturális közösségi eseménynek nevezek, a közösségteremtés, és Tamás a dalaival pontosan ezt teremtette meg. Tehát a katlan felől inkább ez az ő megidézése. Cseh Tamás érvényes dalokat játszott érvényes módon. Egy Cseh Tamás dalban nem az a nagy ügy, hogy azt zenei, technikai vagy bármilyen módon hogyan formálod meg, persze az is egy feladat. De alapvetően a valódi kérdés az, hogy ennek a dalna, hogy ebben a dalban álló egy személy, az ténylegesen a dalban lakik-e, amikor énekel. És a Tamás ereje valószínűleg ez, hogy nem hagyja magára a dalait. Szóval nem, a dalokat nem csak elénekli, hanem beleköltözik azokba a dalokba. Azért hiszük el talán a legnaívabb, hát ma hallgattunk western dalokat, klasszikusan ezeket a western dalokat, amik azért alapvetően naív történetek, szép, könnyű western toposzok, amik az emberi élet sarkos toposzai. De egyszerűen az, hogy a Tamás képes arra, hogy beleköltözik ezeknek a figuráknak a belső pozíciójába, és onnan kezd el mesélni, ezért aztán a legbanálisabb történet is, és mélyé, személyessé, és hát nem tudom, egész estés filmé nő meg, miközben egy 3 perces dalocskát hallgatunk. Az albumon ritkán vagy soha nem hallott vagy nyugati témájú Cseh Tamás dalok kiadatlan hangfelvételek csendültek fel. Az emlékezés pedig nagyon jó volt Nagyharsányban, a Narancsligetben.